2022 tavaszán az HBO bejelentette, hogy Kelet-Európában is átnevezi a streaming platformját HBO Max-ra. A bejelentéssel együtt egy új magyar gyártású sorozat premierjét is bejelentették, a Besugót, egy nagyon izgalmasan hangzó, fiktív történelmi sorozatot, ahol bár ennek ellenére azért beazonosíthatók a valós történelmi szereplők. Volt ezzel az egészen egy nagyon ügyes marketing húzásuk. Március 31-ig kedvezményes havidíjjal fizethettél elő az HBO Maxig, és hogyha addig meglépted az előfizetést, akkor örök életre ezt a kedvezményes havidíjat fizethetted. A Besugó premierje, amivel ugye ezt az egész szolgáltatás átnevezést legjobban promózták, április 1-je volt. Én úgy voltam vele, hogy bízok a platformban, hiszen már eddig is nagyon sokat tettek a magyar filmgyártásért, olyan címek készültek az égiszük alatt, mint a Terápia vagy az Aranyélet és hasonlók, úgyhogy én megléptem és előfizettem még március 31 előtt. Aztán megjelent a Besugó, és jó volt, nem volt olyan jó, mint számítottam rá, ez most egy másik videó témája lehetne, és május 13-áig tartott a sorozat hetente megjelenő epizódokkal. Ez azt jelenti, hogy összesen 2 havidíjat kellett kifizetned, ha mondjuk csak a Besugó miatt fizettél elő, de mondjuk vegyük úgy, hogy ez oké. Aztán másfél hónappal az utolsó epizód után eltűnt a platformról a sorozat. Nem csak ez, nagyon sok más saját gyártású, kifejezetten magyar gyártású sorozat tűnt el az HBO-ról. Amikor az emberek elkezdtek gondolkozni, hogy ez vajon miért is történhetett, késve adott ki az HBO egy sajtóközleményt, mely szerint költségmegtakarítási okokból levették. Feltűnő volt, hogy amúgy még a magyar ügyfélszolgálat sem tudott erről a tervről, hogy ezek le fognak kerülni. És nyilván ez most egy ilyen konkrét anekdotikus eset, amire szerintem sokan emlékeztek most az utóbbi időkből, de annyi ilyen hír van mostanában. Például, hogy a Prime Video szolgáltatásba kitalálták, hogy be akarják vezetni a reklámokat. De úgy, hogy a jelenlegi havidíj mellett reklámokat is kell nézned, és hogyha te esetleg reklámok nélkül szeretnéd nézni a Prime Video tartalmakat, akkor egy drágább havidíjon kell előfizetned. Vagy az, hogy most már mintha minden cég ilyen streaming szolgáltatást akarna csinálni, és emiatt gyakorlatilag kibogozhatatlan, hogy egy adott film vagy sorozat az épp hol elérhető. De miért? Eredetileg még ezek a streaming szolgáltatások kifejezetten arra jöttek létre, hogy megkönnyítsék az ilyen tartalmaknak a fogyasztását, és eltereljék az embereket a kalózkodástól. Most pedig már úgy tűnik, hogy sorozatosan olyan döntéseket hoznak, amik újra nyílt vizek felé terelik az embereket. Járjuk ma körül ezt a témát kicsit alaposabban az Unibet támogatásával. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Hogy kicsit jobban értsük, milyen probléma megoldására jöttek létre ezek a streaming platformok, nézzük meg, hogy milyen volt a 90-es években ilyen tartalmakat fogyasztani. Hogy nézett ki akkor, hogyha a sorozatodat akartad nézni? Bekapcsoltad a tévét, és ott kellett ülnöd előtte akkor, amikor épp ment. Hogyha lemaradtál róla, akkor hát így jártál. Addig kellett várnod, amíg mondjuk le nem megy az egész évad, és utána még hónapokkal később kiadják az egész évadot VHS-en vagy DVD-n, ha kiadják egyáltalán. Nyilván mondjuk a 2000-es évek elejére már léteztek olyan szolgáltatások, mint a TiVo, amivel felvehetted a tévében a sorozatokat akkor is, hogyha te épp akkor nem tudtál ott lenni, de még mindig elő kellett fizetned valamilyen kábel-tévés szolgáltatásokra, hogyha azokat a minőségibb sorozatokat akartad nézni, amik ezeken a kábelcsatornákon mentek. Filmekkel is nyilván hasonló volt a helyzet. Voltak tévés filmek is, nyilván azok mindig rosszabb minőségűek voltak, mint mondjuk a mozifilmek, és hogyha ezeknek is a mozis vetítéséről lemaradtál, akkor meg kellett várnod, míg kijön VHS-en vagy DVD-n, és akkor így tudtad megnézni az otthonodban a filmeket. Nyilván nem kellett minden teljes áron megvenni, elég hamar felbukkantak a videótékák, ahonnan ki tudtad kölcsönözni a VHS-eket, később a DVD-ket. Én is emlékszem, kamaszkoromban én abszolút ezzel együtt nőttem föl, hogyha meg akartunk nézni egy filmet, akkor elsétáltunk a videótékába, kiválasztottuk, hogy mit akarunk nézni, vettünk egy popcornt, amit nyilván árultak a videótékában is, és aztán hazamentünk, megnéztük a filmet, és akkor a legnagyobb kényelmetlenség az volt, hogy másnap vissza kellett vinni a videótékába a filmet, hogyha nem akartunk késedelmi díjakat fizetni. És ha azt nézzük, hogy akkoriban ez volt a világ rendje mindenhol, nem olyan meglepő a Netflix üzleti terve. Kitalálták, hogy csinálnak egy olyan online videótékát, ahol egy online adatbázisból választhat
választhatod ki a filmet vagy sorozatot, amit nézni szeretnél, ők becsomagolják ezt a DVD-t egy borítékba, elküldik neked postán, és utána te majd valamikor ugyanígy postán visszaküldöd nekik. És tényleg rengeteg olyan technikai újítás, amit ma a Netflixhez kötünk, már ekkoriban elkezdődött. Például, hogy nem feltétlenül kellett neked csak keresés alapján kiválasztanod filmet, hanem a Netflix a korábbi választásaid alapján ajánlott neked filmeket, amikről esetleg még nem is hallottál. És nyilván a Netflix sikere töretlenül haladt előre. Iszonyú népszerű volt ez az online videó kölcsönzés, és egészen odáig terjedt a birodalmuk, hogy konkrétan az addig szinte monopól helyzetben lévő videótéka kölcsönző franchise, a Blockbuster is lehúzta a rolókat. Nyilván azért megoszlanak arról a vélemények, hogy a Blockbuster pontosan miért is ment csődbe, de tagadhatatlan, hogy a Netflix térnyerése komoly szerepet játszott ebben. Ahogy viszont teltek az évek, 2006-ra a Netflix is rájött, hogy ha fejleszteni akarják a szolgáltatásukat, az egyetlen logikus lépés az online streaming. Ekkorira a YouTube iszonyú népszerű lett, ezzel igazolva az, hogy a technológia tart már ott, hogy megfelelő tömörítésben el lehet juttatni a felhasználóknak a videókat valós időben is. Sok kísérletezés után 2007. januárjában indult el a Netflix online streaming szolgáltatása, ahol a filmeket kiválasztás után egyből el is kezdhetted nézni, nem kellett megvárni, míg a DVD-t kihozza a postás. Ekkoriban kezdtek el először nemzetközileg is terjeszkedni, ez mondjuk még csak Kanadát jelentette, de gyakorlatilag innentől kezdve kezdték el azt, hogy már az online streaming szolgáltatásukat külön csomagként árulták a DVD-któl. Az eset azonban, ami a Netflixet igazán óriásá tette, és ami miatt az online streaming ma ott tart, ahol, az a Breaking Badhez köthető. A Sony által gyártott és az AMC kábelcsatornán futó sorozat nyilván jó számokat hozott, és nagyon pozitív visszajelzéseket kapott kritikusoktól, ám a harmadik évad végére a csatorna mégis úgy érezte, nem teljesít elég jól ahhoz, hogy továbbra is műsoron tartsa. A Sony-nak volt egy ötlete. Eladták a Breaking Bad online streaming jogait a Netflixnek, és sürgették őket, hogy még a negyedik évad érkezése előtt felkerüljön az egész az adatbázisba. Ennek köszönhetően nagyon sokan tudtak bekapcsolódni a sorozatba, így a negyedik évad első epizódjának idejére már érezhető növekedés volt a nézőszámokban, a csatorna adataiban. Ennek köszönhetően a sorozat folytatódhatott, életben tudott maradni, és gyakorlatilag az 5. évad második felére már rekordszámú nézettségeket teljesített. A stúdiók és a kábel csatornák hamar vették a lapot, hirtelen mindenütt megnyíltak a Netflix előtt az ajtók, az összes gyártó azt akarta, hogy az ő sorozatuk is elérhető legyen az online streaming platformon, látva, hogy mennyire meg tudja boostolni az élő nézettséget a tévében. Egy ideig boldogság volt. Rengeteg sorozat volt elérhető a Netflixen, persze a sok film mellett, ennek örültek a stúdiók is, örült a Netflix is, mert számlálgathatta a pénzét, a kalózok pedig szép lassan rájöttek, hogy egy csekély havidíjért cserébe mennyivel kényelmesebb egy ilyen csilli-villi lejátszóban nézni a sorozataidat, filmjeidet, akár a tévéről is. Nem kell letöltögetni, másolni, hostolni, tárolni, mit tudom én. 2010-re ráadásul már az internetsebesség is tartott ott, hogy egy Full HD film streamelése is teljesen reális volt, főleg, hogy például a tévék többsége akkoriban még inkább csak a 720p-t tudta. Viszont ez a kényelmi, vagy nyugalmi, vagy békebeli állapot, vagy nem tudom, hogy hívjam, nem tartott sokáig. Néhány évvel később ugyanis a Netflix úgy döntött, saját gyártásba fog. Welcome to Washington. House of Cards, Orange is the New Black, a Fox által elkaszált Arrested Development 4. évada, ráadásul a Netflix még a Marvel Televisionnel is egy olyan megállapodásra jutott, hogy elkezdenek gyártani sorozatokat Marveles karakterekből, ugye akkoriban az MCU épp abszolút az aranykorát élte, és tervben volt az, hogy több különböző karakter is kap majd sorozatokat a Netflixen, ráadásul lesz egy összefogó sorozatuk is, és aztán hogy feledkezhetnénk meg a Stranger Thingsről, aminek a bemutatója már az első évadban is akkora esemény volt, hogy már azok is elkezdtek feliratkozni a Netflixre, akinek addig a kampós kezét lefejteni a kalózhajó kormányáról szinte lehetetlennek tűnt. És nyilván senki sem akarta, hogy a Netflix egyedül arassa le ezeket a babérokat. Már egészen 2007-től kezdve amúgy jöttek is a konkurensek. Eredetileg még ebben az évben a Hulu, ami eredetileg még csak NBC, News Corp és a Disney csatornán lévő epizódok újranézését tette lehetővé. 2011-től kezdve az Amazon is elkezdett kísérletezni egy ilyen on-demand filmnézegetős szolgáltatással. 2015-ben jött rá az HBO, hogy amúgy elég nagy adatbázisuk van mindenféle sorozatokból, és ezt elérhetővé tehetnék, hogy ne a Netflixen nézzék az emberek. De aztán igazán 2019 volt az a nagy változást hozó év, amikor már nem arról beszélünk, hogy van a Netflix meg néhány konkurens, hanem hogy elindult a streaming háború. Ekkor indult útjára a Disney+, az Apple TV, és ekkor volt az, amikor az HBO is már 67-ére változtatja meg a streaming szolgáltatásának a nevét, és próbál egyre jobb minőségű streaming élményt adni,
Bár mondjuk abban azért szerintem van egyetértés, hogy egy kicsit sikertelenül. Mert jó, oké, hol máshol nézhetnéd a Sopranos, de mondjuk azért jó lenne egy olyan videó lejátszó, ami le tudja játszani a videót. A lényeg, hogy eddigre a műsorgyártók számára is egyértelművé vált, hogy egy ilyen online streaming szolgáltatást le tudnak fejlesztetni bárkivel, és így elérhetővé tudják tenni az adatbázisukat a meglévő felhasználóiknak. Egy ilyen szolgáltatás fenntartása nem feltétlenül olcsó, de hogyha már csak pár millió felhasználót meg tudnak győzni arról, hogy iratkozzanak fel, akkor akár még profitot is tudnak termelni, hiszen maguk a műsorok már le vannak gyártva. Arról nem is beszélve, hogy azzal sem kell foglalkozniuk, hogy nehezen beszerezzék a jogokat, hiszen az esetek többségében ezek már megvannak náluk, tehát még ennyivel is jobb helyzetből indulnak, mint a Netflix. És ezzel eljutottunk a vadnyugathoz, ahhoz a kaotikus borzalomhoz, ami ma van. A rendszer, ami eredetileg még arra jött létre, hogy a kábel csatornák és a DVD kiadások átláthatatlan kusza tengerét egyértelművé tegye, most szépen kialakított egy ugyanolyan kusza és ugyanolyan átláthatatlan tengert. Korábban, hogyha te online akartál streamelve nézni valami sorozatot, akkor valószínűleg fönn volt a Netflixen, vagy sehol máshol. Innentől kezdve viszont, hogy a stúdiók elindították a saját szolgáltatásaikat, elkezdték szépen visszavenni a jogokat a Netflix-től, vagy hát megvárták, míg letelik a határozott idejű szerződés, és utána felrakták a saját oldalukra. Ennek köszönhetően, hogyha te valamit meg akarsz nézni, akkor előtte egy komplett kutató munkára van szükség, hogy kiderítsd, hogy egyáltalán ez hol lesz elérhető. Konkrétan vannak olyan oldalak, amik ilyen agregátorként működnek és segítenek megmondani, hogy egy adott dolgot hol tudsz itt streamelni, de a tapasztalataim szerint ez sem mindig működik. Ráadásul ne feledkezzünk meg arról, hogy amikor ezeket a streaming szerződéseket kötötték, akkor területileg különböző határidők voltak, úgyhogy vannak olyan országok, ahol még a Netflixen elérhető valami, míg máshol már nem. Könyörgöm, egy egész iparág épült fel arra, hogy elérhetővé tegye az ilyen streaming szolgáltatóknak a teljes kínálatát bárhol vagy a világon. Szinte minden VPN reklámban az első dolog, amit megemlítenek, az az, hogy így megnézheted a streaming szolgáltatók teljes adatbázisát bárhol vagy a világon. És akkor még nem említettük azt, hogy amúgy számos streaming szolgáltató általános szerződési feltételei nem teszik lehetővé, hogy ilyen módon kerüld meg ezeket a bonyolult jogdíjszerződéseket, és arról sem, hogy amúgy ezek az online agregátor oldalak nem mindig működnek. Mert amúgy hogy is lehetne nyomon követni, amikor kb. hónapról változik, hogy melyik streaming szolgáltatón, melyik országból elérhető. Tényleg azt gondolják, hogy ha én kinézek magamnak egy sorozatot vagy filmet, amit meg akarok nézni, és aztán felmegyek egy ilyen agregátor oldalra, kiderül, hogy ez nem jó, úgyhogy aztán egyesével végignézem a Netflixet, az HBO-t, a Disneyt, az Apple TV-t és a Prime Videót, és aztán sehol se találom meg azt, amit nézni akarok, akkor feladom és nézek valami mást? És akkor beszéljünk arról, amit az HBO-nál már említettem, a szar szoftverről. Mert ugye azzal kezdtem ezt a blokkot, hogy ekkor minden szolgáltató azt hitte, hogy könnyű lefejleszteni egy ilyen online streaming szolgáltatást, hát ez elég hamar kiderült, hogy amúgy nem annyira könnyű. Mert hogy mondjuk nekem például személy szerint a Netflix-el sosem volt bajom. Tehát amikor használni akartam, akkor működött, le tudtam tölteni vele a dolgokat, jól működött ez az egész offline letöltés. Ez viszont nem volt így minden szolgáltatónál. Aztán az HBO Max, ami, hát nekem voltak konkrétan olyanok vele, hogy egész egyszerűen nem indult el a videó. Tehát rákattintok az adott címre, ami fenn van a platformon, és konkrétan egy ilyen statikus kép jön be, és így a hangot hallottam, de képet nem láttam belőle például semmi. És írtam az ügyfélszolgálatnak, hogy így ez a problémám, és akkor azt a választ kaptam, hogy hát igen, ez még új szolgáltatás, és hogy még nem működik minden eszközről jól, és hogy... Oké. Nem érdekel, én egy havidíjat fizetek, nem egy béta tesztelő vagyok. Ha nem kapom meg azt, amiért fizettem, akkor miért fizetek? Ráadásul van mondjuk ez az okos letöltés dolog a Netflixen. Tehát, hogyha van egy sorozat, amit te épp nézel, akkor mondjuk letöltesz belőle előre 3 epizódot, megnézel a letöltöttekből egyet, akkor utána intelligensen letörli a megnézett epizódot, és amikor legközelebb megint Wi-Fi-n vagy, akkor letölti a következőt is, hogy mindig 3 megnézetlen epizód legyen az eszközödön. Ez nekem a Netflix-el mindig tök jól működött, rendszeresen vonatról néztem a sorozatokat, meg ilyenek, de a többi platformnál megpróbáltam az HBO-val is ugyanezt csinálni, hogy egy sorozatnak egy részét letöltöttem előre, hogy majd útközben ne a mobilnetről kelljen néznem, és a vonatállomáson, ahol föl szoktam szállni, elég rossz a mobilnet. És megpróbáltam betölteni az HBO appot, és nem tudod betölteni, mert rossz a net.
De akkor minek töltöttem le a sorozatot, hogyha offline módban nem tudom nézni azt, amit letöltöttem előre? Mit töltöttem le egyáltalán, hogyha ez nem így működik, mint egy offline lejátszó? És nyilván ezek apróságok, én is értem. Csak azt akarom mondani, hogy a Netflixen kívül nekem szinte az összes streaming szolgáltatóval volt több ilyen apró eset, ami azt jelentette, hogy egy pillanatban, amikor épp használni akartam, azt a szolgáltatás, ami nincs ingyen, hanem fizetek érte, épp nem működött. És igen, beszéljünk arról is, amikor nem az van, hogy nem találsz meg egy filmet vagy sorozatot a streaming platformok tengerén, hanem van egy cím, ami mondjuk az HBO-nak a saját gyártású sorozata, és egyszer csak lekerül onnan, mert nem akarják tovább fizetni a jogdíjat az alkotóknak. Költség optimalizálnak. Szóval olyan presztízs műsorok, mint például a Westworld, az HBO saját gyártású drámája a Westworld nem érhető el az HBO-n. Konkrétan jelenleg, hogyha te streamelni akarod ezt a sorozatot valahol, nem tudod. Vannak olyan országok, ahol a Tubin vagy nem tudom min elérhető, de azon kívül konkrétan meg kéne venned az epizódokat egyesével, vagy mondjuk ilyen évados pakkok van, ami hát nyilván önmagában is jóval drágább, mint egy havi előfizetés valahova. Miért is pontosan? Mert persze, értem, hogy miért. Van valahol egy táblázat, ahol összesítve van minden sorozat címről, hogy melyik mennyibe kerül föntartani a platformon, fizetni az összes jogdíjat, és hogy az előfizetők közül hányan nézik ezt meg. Hogyha a kettőt elosztod egymással, akkor kapsz egy ilyen indexet, hogy melyik mennyire értékes a platformon tartani. Ahogy nézték ezt a táblázatot, valahol húztak egy vonalat, hogy innentől nem éri meg. Csak azzal felejtettek el számolni, hogy ez milyen üzenetet küld, milyen PR üzenetet küld a cégről. És hogy hányan fogják vajon lemondani az előfizetésüket, hogyha azt érzik, hogy azok a sorozatok, amik miatt feliratkoztak, szépen lassan lekerülnek, és bármikor lekerülhet bármi a platformról, még az is, ami teljesen logikátlan, hogy valaha eltűnjön a kínálatból, mert egy saját gyártású presztízs sorozat. Meg hogy ne felejtsük el azt sem, hogy ugyanúgy, ahogy a streaming szolgáltatók költségoptimalizálnak, egy idő után a felhasználók is ezt fogják tenni. Amikor megnézik, hogy hány streaming szolgáltatásra kell előfizetni ahhoz, hogy az összes kedvenc sorozatokat kövessék, meg filmeket nézzenek, akkor el fog kezdeni egy idő után akkorára duzzadni ez az összeg, hogy elkezdenek alternatív megoldásokat keresni. Főleg, ha folyamatosan azzal találkoznak, hogy nem működik a szolgáltatás, amiért ők fizetnek. Főleg, hogyha azt látják, hogy a kedvenc sorozataik, amik miatt feliratkoztak, már nem elérhetőek és figyelmeztetés nélkül eltűnhetnek egyik napról a másikra. Főleg, ha mondjuk egy magyar felhasználó azt látja, hogy mondjuk egy sorozat, amihez elméletileg van szinkron, annak az első részénél nincs, a másodiknál van magyar felirat, a harmadiktól meg van szinkron, és hiába keresik a magyar ügyfélszolgálatot, még a magyar ügyfélszolgálat sem fogja tudni nekik megmondani, hogy lehet így elbaszni egy sorozatnak a feltöltését. És akkor az lesz, hogy mindenki látni fogja egy idő után, hogy fizetek ennyit az összes streaming szolgáltatásért, egy olyan szolgáltatásért, ami nem működik mindig, nem mindig van fenn minden, amit nézni szeretnék, ráadásul bármikor eltűnhetnek azt, amit nézni akarok, és akkor belegondolnak abba, hogy miért is fizessem én hónapról hónapra ezt az összeget, hogyha konkrétan romlik a szolgáltatás minősége és még árat emelnek? Említettem már a hatalmas amerikai videótéka franchise-t, a Blockbustert. Annak idején valaki fogta az ilyen kis helyi kis videótékák ötletét, és kombinálta a McDonald's meg a Walmart franchise ötletével, és egy hatalmas videótéka hálózatot hoztak létre Amerika szerte. A csúcson tényleg szinte mindenki a Blockbusterből vette ki a filmeket, mert az egész országban 9000 üzletet tartottak fenn évi több milliárdos profittal. Mára ezekből az üzletekből egyetlen egy maradt nyitva Oregon államban, Bend városkájában. És bár próbálják azt mondani, hogy ez még tényleg működik, és tényleg a vásárlók tartják fent, valójában inkább már csak turisták járnak ide, akik azért jönnek, hogy megnézzék, milyen volt egykor ilyen videótékát használni. Rengeteg sztori van arról, hogy pontosan miért is ment csődbe a Blockbuster. Változtak a fogyasztói szokások. Igen, ez biztos, hogy benne van. A Netflix alapítója Reed Hastings annyira megelégelte a Blockbuster késedelmi díjait, hogy kifejezetten azért alapította meg a Netflixet, hogy ők ne kérjenek késedelmi díjat. Az is benne van a pakliban, hogy a Netflix felajánlotta, hogy eladják a céget a Blockbusternek $50 millió, a Blockbuster utasította vissza a díjat.
2007-ben még ők is próbálkoztak valami online streaminggel, ugyanúgy, mint a Netflix, de ez már késő volt. Sokak szerint azzal is túl sokat vártak, hogy egyáltalán eltöröljék a késedelmi díjakat, mert amúgy végül eltörölték. A Blockbuster csődje nem egyszerre történt, nem egyik napról a másikra. Nem egyetlen rossz döntés, nem egyetlen kihagyott lehetőség vezetett oda, hogy a cég teljesen csődbe ment. Nem azért hagyták ott az emberek a Blockbustert, mert megváltoztak a fogyasztói szokásaik, hanem azért, mert a Blockbuster nem tudta kielégíteni ezeket a folyamatosan változóban lévő fogyasztói igényeket. Annak idején, amikor a Blockbuster meg a kábel TV kuszosságában nehéz volt online tartalmakat nézni, és még nem volt ott a Netflix, hogy ezeket az igényeket kiszolgálja, virágzott a kalózkodás. Amint lement egy sorozat epizód a tévében, valaki már azonnal le is rippelte, gyorsan kivágta belőle a reklámokat, felpakolta a torrent oldalakra. Konkrétan a különböző ilyen kalóz csapatok versenyeztek egymással, hogy ki lesz a gyorsabb az adott sorozat esetében. És nyilván amint fölkerült az epizód, volt egy másik csapat, aki meg már a feliraton dolgozott, azonnal leírták angolra, és aztán a világ különböző országaiban mindenki gyorsan fordította a saját nyelvére. Egy ponton már ott tartottunk, amikor voltak ezek a nagy eseménysorozatok, mint a Lost, meg a Heroes, meg a Prison Break, hogy amint kijött egy epizód az Egyesült Államokban, már aznap estére tudtad nézni online letöltve magyar felirattal a sorozatot. És tényleg volt olyan csatorna, aki elhitte azt, hogy valaki hónapokat fog várni a magyar megjelenésre? És most valahogy, mintha ezek a streaming szolgáltatók is, mintha ugyanebben az álomvilágban élnének. Tényleg azt hiszik, hogyha átláthatatlanná teszik ezt a rendszert, és nem tartják fenn a sorozatokat, akkor az emberek továbbra is elő fognak fizetni? Tényleg azt hiszi Jeff Bezos, hogyha azt mondja, hogy mostantól lesznek reklámok a Prime Videón, de ha többet fizetsz, akkor majd reklámmentes lesz, akkor mindenki azt fogja mondani, hogy oké, akkor add a drágábbat? Nyilván igen, az emberek torrentező tudása visszaesett, mert ugye Amerikában eleve kevésbé értettek ehhez az emberek, mint Kelet-Európában, tehát nyilván a torrentezés az sokkal inkább egy ilyen vasfüggöny mögötti időtöltés volt, de azt hiszem, hogyha ennyire bonyolult lesz online tartalmakat nézni ezeken a streaming szolgáltatókon az előfizetéses verzióban, akkor egyre többen fogják leporolni a kalózkalapjukat és újra felvenni és újra ezt a megoldást választani. Nem egyetlen dolog lesz, ami a streaming szolgáltatókat csődbe viszi. Nem egyik napról a másikra fognak csődbe menni, hanem szép lassan, minden ilyen idegesítő döntés után lesznek olyanok, akik inkább lemondják a szolgáltatást. Amikor 2022 tavaszán a Netflix először számolt be arról 10 év óta, hogy a feliratkozó számok csökkenést mutatnak, az ennek az első jele volt. Mindenkinek más lesz az oka, hogy miért és mikor mondja le az előfizetését. De én azt gondolom, hogy valahol mindenkinek eljön az a pont, ahol már nem éri meg neki előfizetni. És a streaming szolgáltatók üzemeltetői pedig úgy tűnik, mintha nem teljesen éreznék, hogy hol van az a határ, hogy meddig mehetnek el. És lesz egy olyan pont, amikor már egy olyan kritikus tömeg mondja le az előfizetéseit, ami már visszafordíthatatlan lesz, és tényleg újra eljön a kalózkodás kora. Már múltkor kérdeztem egy szavazásban, hogy hány streaming szolgáltatóra vagytok előfizetve, és ebből amúgy az derült ki számomra, hogy 29% mondta azt, hogy nincsen előfizetve semmire, ami nyilván azt jelenti, hogy 71% valamire legalább elő van fizetve, bár mondjuk itt is amúgy elég érdekes volt a szövegértés, mert voltak, akik a Fortnite Crew Pass-t, meg a European Truck Simulator Patreon-t is ide számították, annak ellenére, hogy egyértelműen leírtam. Na mindegy, szóval, hogy sokan vagytok előfizetve ilyen streaming szolgáltatásokra. Azért gondoltam, hogy csinálok erről egy videót, és megkérdezem a ti véleményeteket is, hogy nektek volt-e már ilyen, tehát van-e közöttetek olyan, aki ezek miatt már lemondta a szolgáltatását, vagy van-e olyan, akinél így nagyon rezeg a léc, vagy hogy így mit gondoltok erről az egészről, ezekről a döntésekről, és hol lenne nektek a határ, amikor már ez túl sok? Ezeket várom ide a kommentben, vagy a Discord szerverünkön, ehhez pedig találtok egy linket a leírásban. Addig is nagyon köszönöm, hogyha lájkoltok, feliratkoztok és kommenteltek, ez mindig nagyon sokat segít, és várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.